A gyerekeket Mikulás csomagokkal, a felnőtteket pedig kolbásszal, tejával és forralt borral várták Újudvar főterén. A rendezvény már több mint 10 éves múltra tekint vissza, népszerűségét pedig jól jelzi, hogy évről évre egyre többen gyűlnek össze a település lakói közül. Most már 13. éve hagyományosan megrendezzük azért, mert ez egy összekovácsoló rendezvény és egy karácsonyváró rendezvény, és teljesen jó hangulatban. Itt akkor elbeszélgetnek a falu lakói, ismerősök, barátok, kisgyerekekkel együtt kiegészítve. Különböző programokat találtunk ki nekik, mindig évente változik egy kicsit a kínálat, de rendszeresen mindig többen vannak, és jól érzik magukat itt a falu ezelőtti téren. A településen szolgáló Arányi Zoltán plébániai kormányzó kezdeményezésére már nem csak a második, de mind a 4 gyertya meggyújtását megünneplik Újudvaron. Tavaly ide kerültem az egyház községbe és a településre, jött az ötletem, hogy hát ne csak a második gyertya lobbanjon fel, hanem mind a 4, mint oly sok környező településen is, vagy a városban. És tavaly elkezdtük, advent első vasárnapjával ezeket a kis gyertyagyújtásokat, pici műsorral, utána szerény agapéval, forralt borral, teával, pogácsával. Az újudvari kórus előadása után Cseresnyés Péter miniszterhelyettes országgyűlési képviselő köszöntötte jelenlévőket, valamint meggyújtotta az adventi koszorú második gyertyáját. A politikus szerint nagyon fontos, hogy egyre több környékbeli faluban ünneplik közösen ezt az időszakot, és várják Krisztus megszületését. Mai nap folyamán is voltam olyan településen, ahol ugyancsak egy adventi váró volt, és ott is az emberek nagyon jól érezték magukat, kis vásár volt, beszélgettek, ki forralt bort, ki teát ivott, és együtt voltak, ami tulajdonképpen legfontosabb, így készülnek közösen a karácsonyra, egyik legszentebb ünnepünkre. Én azt hiszem, hogy ennek a várakozásnak a közösség szempontjából, egy falu, egy település szempontjából a legfontosabb, hogy egy újabb alkalom van arra, hogy az emberek összejöjjenek. Az újudvariak számára a közös programok mellett különösen fontos a jótékonykodás is az adventi időszakban, így a község idén is csatlakozott az Egy doboznyi szeretet elnevezésű akcióhoz.